Gármin Géza, a kutya meg a nyúl. Valamikor réges-régen, a világnak kezdetén, minden állat békességben éldegélt a föld színén. Ki volt akkor a nagyobb úr? Mint a kutya meg a nyúl. Erdőmezőn együtt jártak, együtt ettek, együtt háltak. Megosztották, amit fogtak, szóval jó barátok voltak. Egyszer, hogy a tél bált, s a hideg hó leszállt, azt mondja a füles nyúl, rakjunk tüzet, kutya úr, rakjunk tüzet, aki lelke, ne reszkessünk a hidegbe. Nosza hamar galjat szednek, tüzet raknak, melegednek, melegítik bundáikat, által fázott pirháikat. Hely, de jó a meleg télen, az ott hideg erdő szélen. Azt mondja a vidám nyúl, játszunk egyet, kutya úr. Mit játszunk, tál lakodalmat? Jó lesz, játszunk lakodalmat, cincogjunk meg, brummogjunk, ugráljunk meg, táncoljunk. Felszöken hát a víz nyúl, szembe véle, kutya úr. Ugrándoznak, bokáznak, keringélnek, cicáznak. S hogy a táncot szebben járják, egymást hopp-hopp átugrálják. Hen íme mi történik, az állatok így regélik. Meglopta a kutyát a nyúl, s tűzbe ugrott kutya úr. Wow, üvölt a kutya, mit csináltál te butas, hogy rája kurjantott, a farkába kaffantott. A nyúl utcú vesd el magad, farka nélkül tovaszaladt. Nem kergeti a kutya, leégett a papucsa. Azóta csepp a nyúl farka, s vesztelen a kutya talpa. S azóta van, hogy fut a nyúl, ha jön a kutya úr.